So many girls in there, where do I begin? I see this one, I'm about to go in. Then she said, I'm here with my friend. And she got me thinking, and that's when I said, where them girls at, girls at? Where them girls at? A lófingnak. Sziasztok! Én Dani vagyok, és ez most egy hunzés videó lenne, ahol megszivatom Bencét. De kurva, hogy eldobja a füstgránátomat. Annyi lenne a lényeg, hogy fogok egy füstgránátot, ami az övé volt, és oda akarta adni a szerelmének, de én meg eldobom a A szívem a buszba, és most a füstgránát repül! Hallottam is, hogy te geci. Így adok neked tudtot. Így akartál ne a 30-ot kérni. Nézd meg, bementem a füstbe, ide is trottyantok egyet. Na, ennyit ért a füstgránátod. És el is múlt. Tartott kemény pár másodpercig. Oké. Ez a videó ennyi lett volna. Köszönöm, hogy megnéztétek, hogyha tetszett a videó, lájkoljátok és iratkozzatok fel. Sziasztok!